sziasztok! Az emitgard.com csatornát látjátok. Ma egy visszatérő problémával foglalkozunk, a ventilátor felszerelésével. Itt olyan probléma szólt lenne, hogy megveszitek nálunk a gyári ventilátort, kerettel vagy hűtővédő, az teljesen mindegy, és hiába kötitek ezt be a gyári csatlakozóba, nem fog beindulni, ugyanis adnak hozzá egy ilyen relét, amit be kell dugni a helyére. Itt szokott lenni a probléma, amit mindjárt megmutatok, hogy tudjátok meg. Csak ülést leveszik, a csavart azt már kicsavartam, ezt természetesen egy csavar tartja. Itt a relé, ide mentek, ez a legszélső, hogyha a motorna a bal oldalán álltok, a legközelebb álló reléhely hozzátok, leveszitek ezt a gumi kupakot, a relé ez adott, hogy kell bedugni, bedugjátok, és innentől fogva fog működni a ventilátor. Egyébként ez nem fog üzemelni, mert nincs, ami elindítsa a ventilátort, hiába dugtátok be a csatlakozóba. Köszönöm, hogy megnéztek, remélem, hogy ezek után nem lesz ilyen probléma senkinél, de ha mégis van, akkor keressetek nyugodtan, nézzétek a csatornánkat, köszönöm, hogy megnéztetek, sziasztok!